Dobra vagyok. A Bánki Donát úti általános iskolába járok, és egy verset fogok elmondani. Krecsmány László, hát nem érdekes? Két füle van a fazénknak, mégis süket szegény. Feje van a csizmának, de nincsen haja fején. Nyelve van a cipőnek, de nem felel a szóra, s nem érzi az illatokat, hiába van óra. S hasztalan van a cipőnek, s hasztalan van a szőlőnek, ki tudja hány szeme, akármilyen erősen néz, semmit sem lát vele. Négy lába van az asztalnak, s mégsem táncolt visztet. Háta, oldala a helynek, amely sosem viszked. A kabátnak újja van, de köröm nincsen rajta. A fésűnek foga van, ám hiányzik az ajka. Nem társalog a kemence, hiába van szája, s nem köthet nyakendőt az üveg a nyakára. S nem fordul az utca sarkon, bár van neki sarka, s nem döf fel az eke, senkit hiába van szarva. S hiába van tolla minden kacsának és lúdnak, én írom-e verset, hisz ők még ennyit sem tudnak. Thank you.